Sziasztok, Joe vagyok, elkezdtem a lakatolásos melót. Már onnan egy darabot ki is vágtam, sőt már lekezeltem. Rozsdátalakítóval szépen dolgozik is, ahol így be van lilulva feketedve. Ott szépen képzi az oxidréteget, és ő volt az, ami lejött róla. Ezt most visszaépítjük, illetve lesz még egyéb dolog is, úgyhogy tartsatok ma is velem. Hú, de szépen rozsdás. Na, haladjunk a Pity Cruiserrel. Nagyon esőre álló idő van, már esett is ma, úgyhogy elég későn kezdek most neki. És nagyon jó dél körül lehetünk. De egy foltot már megcsináltam. Ez volt itt az eredeti, amiről első ránézésre úgy tűnt, hogy menthető, de elkezdtem lekaparni róla a rozsdát, és hát nem volt menthető, úgyhogy ez a folt, ez ide már elkészült. Le van kenyve, illetve le van fújva szokásos rozsdaátalakítóval, nagyon rosszak a fények, teljesen sötét van, esőre áll. És ezt most még le kéne fújnom epoxalapozóval, várom a szállítmányt, elvileg holnap itt lesznek az anyagok, legalábbis azon rész, amivel már tudok haladni. Addig viszont a mai program, kipiszkáljuk ezeket a horpadásokat innen. Ott van ez a két horpadásunk, amit meg akarok szüntetni, illetve van még bőven lukunk hátrafele. Tehát ez lesz a folytatása, illetve az első patch már kész, és folytatás meg a két horpadás és a hátul lévő lukak orvoslása. Szerintem ilyet még nem mutattam nektek. Ezeket a horpadásokat húzom éppen ki. Nincs hozzá külön gépen, nincs hozzá külön szerszámom. Fogok egy ilyen baszomszöget ide fölhegeztek, és befogom patentfogóval, és elkezdem kiütni, kihúzni, majd levágom. Most ezt úgy néz ki, hogy ezt annyira ki tudtam húzni, hogy ez már fillerrel eltüntethető, ez a horpadás. Most jön itt egy nagyobb, nem tudom mennyire veszi fel a kamera a mélységét ennek, de az ott azért egy tisztességes horpadás. Most azt fogom kihúzni ugyanezzel a módszerrel. Kicsit az ajtót, mert szerintem így jobban is látszik, hogy mekkora horpadás van ott, baromi nagy, tehát jó egy újnyi. Remélem sikerült fölvennem, hogy húztam ki ezeket a horpadásokat. Háj, nem megy ez a kamerázás nekem? Na, tehát remélem sikerült fölvennem, hogy húztam ki ezeket a horpadásokat. Ez így már elég jó. Most simán flexel levágom, egy olyan felületet fogok kapni, ezt természetesen kezeljük, rozsdaátalakítom, és utána pedig ez már a filler dolga lesz eltüntetni a többi hibát. Az anyag itt nem rozsdás, van benne anyag bőven, elbírja, lekezeljük, filler, nem, lekezeljük, epoxalapozó, filler, töltőalapozó, és mehet rá a szín. És ez a küszöb horpadások ki vannak javítva. Bennem kéne igazából egy ilyen kihúzógépet, oda tudom pontozni a szögeket, és van hozzá egy ilyen csúszókalapács, az lenne az igazi, de ugye nekem olyanom még nincsen, majd egyszer lesz, de addig is így homemade-be meg tudom oldani. Na, az első traktus lejavítva, a jobb oldalnak ugye ott van egy folt, ezeket kihúztam, le vannak kezelve, megjön az epoxalapozó, akkor lefújjuk, és most jönnek ezek a csúnya-csúnya lukak a küszöbön. Ez a következő. Ott elkezdtem, megpiszkáltam, volt egy ilyen kis rozsdapötty.
viszont lukas, tehát ide is kell egy foltot betennünk, meg látom elkezdem vágni, hogy csináljuk, hogy lehet, hogy az egészet egyben megcsinálom. Nem pedig egy külön kis foltot teszek ide, elkezdem ezt itt vágni, és akkor kiderül. És utána jön majd ez a nagy, amit itt szintén föltártam, hogy meddig jó a lemez. Itt van egy hajlata a lemezbe, ez alatt el tudom vágni, tehát nagyjából itt el lesz vágva, mert addig jó a lemez. És akkor majd elkezdjük ezt itt újraépíteni szépen. Ezt a sarkot, ami a legrosszabb állapotban van az egészből. Ja. De először ezt megcsinálom, szépen sorba haladok mindennel. Hups, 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 hups. Na, hol lesz a vége? Hupszi. Oké, kezd keményedni. Hups. Ha-ho. Finom ropogós. Juhú, ott viszont jó, ott van egy luk, be tudok fújni vaxot. Föncsé. Hát ez nem nagyon volt már egybe. Ez a küszöb. Na, elő a flexet, aztán megvágdosom. Na nézzétek, csak elkezdtem megvágni. Nem jó a történet. Azt mondja, hogy úgy fog készülni ez a dolog. Nézzétek, ott is teljesen át van már rohadva. Tehát ez nem 2 folt lesz, hanem 1 folt lesz még hozzá. Innen fogom elvágni. Így föl, és egészen itt végig fogom vágni, és ez a külső küszöb borítás, ez egy darabból fog készülni. Nem is vágom le addig, amíg ezt én meg nem formázom. Ugye vannak benne ezek a redők, amik kicsit trükkössé teszik a történetet, ezek is merevítő bordák, de alapvetően nem vészes a történet. Nem fogom addig tovább vágni, amíg én ide a foltot nagyjából el nem készítettem. Ezeket, ugye sok réteglemez van itt egymáson. A külső réteglemezt, ezt le kell vésnem mindenhol, fölcsiszolnom, és alá dolgoznom, és könnyebb úgy megcsinálnom a foltot. A nagy kiálló részeket ugye levágdosom, de így tudom nézni ennek a lemeznek a kialakítását, hogy pontosan hol van benne vájat, hol nincs benne vájat, de úgy látom egyedül ez az egy rész, jó helyre veszem, tehát ez az egy rész, ahol figyelni kell a kialakítás, hogyha pontosan le akarom képezni, de elkészítem először a foltot, és utána vágom tovább, mert ez itt rosszabb volt, mint ahogy elsőre látszott. Ez a belső rész, a teherviselő elem. Ez baszott jó végig. Baszott jó végig, és látszik, ott van rajta, de ez csak felszíni rozsda. Ez felületi. Azokat szépen letakarítom, hogyha majd levéstem róla a külső küszöbrészt. Alákezelem, és ez teljesen jó lesz még. És ha elkészültem a külső küszöbborítással, utána kezdem el ezt a részt tovább szedni, tovább vágni, a dobbetétet újra csinálni, ilyesmi. Tehát most az lesz, hogy hozok elő lemezt, és elkezdem ezt kiformázni, leméregetem, mekkorát szeretnék pontosan, és elkészítem ide a foltot, ami egy azért méretes folt lesz. Na, ez a terv. Mutatom, hogyha levagdostam. Keringenek itt ilyen rohadt felhők, és be kellett húzódnom, összepakolni a cuccot, mert elkezdett esni, esett 3 csepp, és azóta süt a nap. De már nem akarok visszapakolni, úgyhogy bejöttem szépen a kis műhelybe, ahol már bekészítettem a sárvédőket, és elkezdem fölpucolni a sárvédőket. Most ott volt egy kis horpadás, ezt most kikalapáltam már belőle, illetve ilyen rozsdákat
eltüntetünk, kezelünk, illetve ugye a sárvédő alja, ami azért kérdéses, tehát ott nagyon szépen föl van hólyagosodva, meg kell nézni, hogy van alatta anyag, hanem akkor lemezt pótlunk, illetve az alját föl kell csiszolni, ott szerintem még van elég anyag. Tehát ezt elkezdtem csinálni, itt kalapáltam még ki ezt a részt. Meglátom, hogy ide beteszek-e új lemez, szerintem igen, mert eléggé, hát nem is olyan vékony van benne, azért még maradt. Meglátom, hogy ide beteszek-e új lemez, szerintem igen. Tehát ezt csinálom most. Közben gyönyörűen kisütött a nap, úgyhogy kijöttem ide. De azért befejeztem ennek a baloldali sárvédőnek a feltárását. Oda kell egy új lemezt csinálnunk. Azt a csavart ki kell vennünk, azt ott, az ugye a fényszórónak, hogy álljak, hogy látszódjon. Az a fényszóróba való csavar, csak az ugye ki van már mozogva a fényszóróból. Illetve az alja menthetetlen. Tehát elkezdtem csiszolni, de aztán abban is hagytam. Ez az alja, ez itt levágós, ezt újra csinálom. Mutatom a belsejét. Nem is csiszoltam már ki a belsejét, mert anyád. Nem is csiszoltam ki a belsejét, mert teljesen kész van. Ezt a belső héjat is újra csináljuk. Nem tudom még, hogy innen, vagy csak innen. Ezt majd még eldöntöm menet közben. És a külső rész az nagyjából innen ettől a magasságtól egész elemet újra gyártom, mert ez elfogyott. Ahol megcsiszoltam még, lefújtam a szokásos rozsda átalakítóval, de ezeket már le se fújtam, mert ez úgyis jön le. Na, megyek vissza küszöbbe. Na, már majdnem kész a küszöbnek az alja. Közben megint rohadtul esőre áll, tehát én nem hiszem el, hogy nem bírok 2 órát szerelni, vagy 2 órát dolgozni az autón, hogy ne kezdjen el esni a kibaszott eső. Megcsináltam az aljára ezeket a bordákat, ugye ezt kézzel kikalapáltam, tehát ez sosem lesznek teljesen egyformák, bármennyire is ügyes az ember. Legalábbis szerintem. Még oda kell egyet csinálnom, az utolsó, és akkor meg vagyunk ezzel az alsó résszel, illetve ezt még föl kell hajtani. Na most túlságosan nem aggódom emiatt, mert az alja lesz alvázvédőzve, tehát eddig a vonalig alvázvédő lesz, ez a fontos része, ami látszó elem lesz. Itt igyekszünk minél simábban dolgozni, mert az ott ugye látszani fog, kevesebbet fillerezünk, annál jobb, és az fényezett rész lesz. Na, megpróbálom megmutatni, hogy ezt kikalapálom. Oké. Ha nagyon maximalista az ember, ezeket itt még elsimíthatja, hogy ne legyenek ezek a dudorok rajta, könnyebb utána dolgozni a fillerrel, én ezt meg fogom tenni. Viszont ez velem így nagyjából kész, ugye? Még itt ezt 90 fokba erre föl kell hajtani, illetve ezt meg kell hengeríteni egy kicsit, mert egy olyan íves a küszöb, megmutatom, hogyha ezek kész vannak. Csak még egy kicsit kalapálgatok, dolgozgatok rajta, ahol ilyen nagyon-nagyon bütykös, dudoros a történet, hogy könnyebb legyen utána a fillerrel dolgoznom. Na, fölpróbáltam ide, hogy lássátok, hogy nagyjából én ezt hogy gondoltam, hogy hogy fog kinézni.
elég jó az illesztés. Azt ne felejtsétek el, hogy mögötte még ott van a régi lemez, tehát nem véstem még le, tehát abban van egy jó milliméter, vagy még egy kicsit több, és itt a hátsó részem, amit le kell vésnem, a elkorrodált, rohadt lemez. Viszont most meg akarom nézni, hogy itt ezen a részen hol kell kezdenem a fölhajtását ennek a lemeznek, hogy illeszkedjen a régi küszöbhöz. Közben megjött az epoxi alapozó, és már lefújtam itt, amint dolgoztam, kihúzásokat, küszöböt, meg az első traktust. Tehát csak annyira lefújtam epoxival, majd úgyis teljes alapozós, mindenes, filleres munkát kell itt a küszöbön végeznünk, mert ugye ez mind látszó rész. Tehát a lényeg az, hogy én most megnézem, hogy illeszkedik. Itt ezen az oldalon lejelölöm, hogy hol kell elkezdenem meghengeríteni ezt a részt, hogy le tudjam vágni a küszöböt véglegesre, illetve ezt föl tudjam tenni a helyére. Itt a hátsó rész, ugye ez még nincs bemérve, ez még hosszabb, ezt ilyenkor direkt hosszabbra csináljuk. Legyen egy kis mozgásterünk, és a végén vágjuk méretre. Oké. Jó, tehát így most már van sejtésetek, hogy mit csináltam. Összegészében nem lesz rossz az összkép. Ugye mondom, tehát ez nem fog fényezést kapni, hanem ez alvázvédőt fog kapni. Úgy tervezem, hogy nagyjából eddig a vonalig, ahol az ujjam van, addig lesz, eddig a kis bemélyedésig alvázvédőzve lesz a történet, hogy későbbiekben se legyen probléma, vagy hát minél később legyen probléma a korrózióval. Ja. Na, mutatom, hogyha kész vagyok ezzel az elemmel. Na, kész a darab. Nagyjából így fog kinézni. Ez most a hátulját. Most lepucoltam denaturált szesszel az egészet, most lefújom a hátsó részét. Rozsdátalakítom, az első részét ugye nem kell kezelnünk még, mert ahhoz hozzá fogunk férni, csak föl van hegesztve. Na, ez volt a legnagyobb foltunk, ami az autóra lesz, úgyhogy haladtunk egy szépet. Elkezdtem föltárni ezt a részt. Azt mondja, hogy ugye ott tartok, hogy éppen levéstem a külső héjnak a maradékát erre a belső részre, ami rendkívül rossz. Tehát ezt a részt, ezt újra kell csinálnom. Ez ezzel van egyben. Tehát ez volt egy darab lemez így meghajtva, és jön el végig, ide a küszöb végéig. Itt van még egy lemez, ez a külső doblemeze a cuccnak, ezt is itt pótolni kell, mert érzem, hogy puha, nem maradt anyag, de ez itt lesz egy külön lemez, és alatta megcsinálunk egy ilyen darabot, nagyjából, megnézzük, hogy ez meddig jó, és ezt újra kell csinálnom, ezt a belső részt, már hogy mutassam, nagyjából így, nem tudom követni magam, így ezt a részt újra kell csinálni. Ez ehhez tartozó lemez. Nézzétek meg itt a külső héj, ami onnan jön, jó vastag lemez, ez még jó lesz. Tehát ahhoz tudunk majd menni dolgozni ezzel a belső réteggel, amiből kell egy újat csinálnunk. Ott arra a részre. Nem, hoppá, ez itt filler. Látom, ez itt gyárilag fillerezve van. Hoops. Yep. Hát ez lejött. Na, legalább látunk még több lemezt itt. Hát ez se fényes. Azt itt el kell kezdenem fölcsiszolni. Nyilván, hogyha kell, akkor ezt is cseréljük. Érdekes. Érdekes megoldások vannak ebbe az autóba. Na, a lényeg az, hogy ezt a lemezt cserélnünk kell mindenképpen. Ez itt túl van a menthetőn.
túl van a menthető kategórián. Így a küszöbb sarok az elég bonyolult sztori. Az sajnos elég bonyolult sztori. Nem baj. Lényeg az, hogy én most hajtok ide egy ilyen darabot. Ezt így szépen fölméregetem, így látom, hogy milyen az eredeti lemez, merre megy, merre jár. És meghagyom még fönt ezt a lemezt, és akkor lehajtok egy ilyen darabot, elkészítek, és ezzel folytatódik az autónak a küszöbjavítása. De előtte még lehet, hogy ezt megcsiszolgatom egy kicsit. Na, befejeztem ennek a résznek a feltárását. Nem jó. Nagyon nem jó. Átbakoltam az autót, tehát most így állunk. A merev tengelynél fogva támasztottam meg, hogy le tudjam venni a kereket, és jobban hozzáférjek itt ehhez a történethez. Azt mondja, az ehhez tartozó lemez, itt 3 réteg lemez volt egymáson, ez a külső héj, ez egy nagyon stabil valami, ez teljesen jó. Van egy belső, pontosabban egy középső héj, ami ehhez a lemezhez tartozik, ezt pótolnunk kell, tehát ezt innen ki kell vágni, nagyjából addig föntig, így valahogy, ott be, és ezt meg kell csinálnunk ide egy elemet, muszáj, mert ez nem bír tovább már semmit. Illetve még egy elem van, amit pótolni kell. Itt ezt a kerékdobot, ezt a belső kerékdobot, ezt meg kell csinálni, utána mehet rá a már elkészített külső héj, ugye, ami már megvan a nagy elem ide. Utána az jöhet rá. Még egy kicsit így csiszolgatom ezt a részt, megnézzük, hogy nem elukasít, de stabilnak néz ki. Ami tuti, itt el fogom vágni. Itt el fogom vágni. Itt el fogom vágni. Valószínűleg így ferdén, ott végighozom. Hát nem is kell addig, mert itt már jó. Tehát eddig lehozom, és akkor egy ilyen elemet csinálunk ide. Vagy egy vagy 2 darabból, nem tudom, meglátom, hogy tudom ezt megoldani. Észszerűen megoldani. Ja, de ez a lemez ez nem maradhat így, tehát ez túlságosan oda van már ahhoz, hogy meghagyjuk. Egyértelmű nem maradhat, mert már lukas, ez meg nem maradt már meg. Nagy variáció nincs. Mivel megvan ugye a külső héjunk, így tudunk majd hozzámenni a doblemez részével a történetnek. Ott fönt is látok egy kis rozsdát. Azt megpiszkáljuk, eltüntetjük onnan. Na, fókuszálj már rá, ott látok egy kis rozsdát. Na, ilyeneket azért eltüntetünk az autóról. Jó. Mutatom, ha levágtam, de lehet, hogy legyártom először a darabot, utána vágom le. Nem tudom még. Majd kitalálom útközben. Nézők, fold, nézők. Na, az lesz az egyik foltunk, amit most csináltam meg. Mindjárt mutatom, hogy hova megy. Ő lesz ide. Nem teljes a történet, mert ott látjátok, hogy ott egy kis darabka még hiányzik. Azt külön tudjuk csak megcsinálni, tehát nem lehet egybe kiformázni, egyszerűen nincs elég hely a papíron, hogy ezt egybe ki tudjam, tehát de 2 darabban lesz ez a folt megcsinálva, de így látjátok, hogy hova fog menni, hogy fog kinézni, mit fog csinálni. Mutatom, hogyha már fémben van. Hoops! Na például ilyen apró hajlításokra tök jó ez a Parkside-os kis élhajlító. Dassist ennyi. Ezekre. No, elkészült a darab. Ott tartom. Elkészült a darab. De így. Ide fog menni. Most el kell kezdenem kivágni a darabokat belőle, hogy pontosan illeszkedjen, és akkor oda még a hiányzó anyagot be tudjam szabni, és meg tudjam hegeszteni. Viszont először ki akarom vágni a formát, ahova ez bemegy, hogy lássam, hogy mennyire pontosan illeszkedik, mert addig nem akarom megcsinálni oda a kitöltéseket, amíg nem látom, hogy mennyire pontos az illesztés.
Na, helyre tettem a foltot, csak patentfogóval gyorsan. Itt túl nagyok ezek a rések. Tehát azt tudtam és gondoltam is, hogy ezt a részt ezt már kitölteni nem akarom hegesztővel, hanem akarok egy darabot, illetve oda be akarok egy darabot. Viszont ezt a részt itt elszoptam, tehát itt nem jó, és ott is tunyot kéne tölteni, tehát én most leveszek egy darabot, mi ez? Tehát foltozom a foltot magyarul. Tehát ezt a részt elkészítem korrekten és odahegeztem, mielőtt az autóra fölkerül. Könnyebb vele dolgozni. Igazából ki lehetne tölteni ezeket a réseket hegesztővel is, ha nem fejjel lefelé lennénk. De fejjel lefelé vagyunk, úgyhogy ezt meg se kísérlem. Tehát ide csinálok egy javító részt, mindjárt meglátom, hogy célszerű, és mutatom. Amúgy a folt az így fog kinézni. Igazából ez egy trükkös rész. Tehát ez a rész az elég trükkös, mindegy, így sikerült. Javítjuk a foltot, ha nem megy egy darabból, csináljuk kettőből. Ennyi a történet. Na, elkészült a folt, ami maradt illesztési hézag, azt majd most már hegesztővel megoldom. Ott is jó a történet, ott nem kell megijedni a rés miatt, ott gyárilag is ilyen varrattömítő szarral volt kivéve, kitömve az egész. Az a lényeg, hogy ez a folt ez elkészült, most az lesz, hogy ezt leveszem, még kifúrom a lukakat rajta a ponthegesztéseknek, letisztítom, és a belső felét kezelem a szokásos rozsdaátalakító, és aztán megkapja majd a hegeszthető alapozót. Ja, leveszem, és akkor még itt a panel mögött még szintén kezelem a belsejét. A cuccnak, na, megnézem már, nézzétek, már elkezdtem lekaparni, még egy kis meló van vele. Aztán megy bele a rozsdaátalakító és az epoxi alapozó. Na, csak gyorsan föltettem, hogy mink van kész, mink nincs kész. Föltettem ezt a belső elemet is, ezt oda fogom hegeszteni először, és utána beállítom ezt a külső héjat, amit ugye megcsináltam. Itt ezt a részt ezt még méretre kell vágni, illetve még egy kicsit igazítanom kell a hajlatokon, de amúgy így rendben lesz, tehát hogyha én ezt ide fölteszem rendesen a helyére, akkor az így rendben lesz. Viszont addig nem tudom ezt beigazítani tisztességesen, amíg ez föl nincs hegesztve. Viszont rossz oldalát fújtam le hegesztett alapozóval, és ezt most gyorsan leveszem, és lefújom, és akkor ma még ezt odahegeztem. Közben bemérem ezt, hogy mennyit kell leszedni a tetejéből, és így meg lesz a küszöbnek a végleges formája. Nem bonyolult a sztori, mert ott ugye megvan a pontunk, hogy hova kell menni, illetve túloldalt is megvan a pont, hogy hova kell menni. Közte levágom, és ennyi fog történni. Illetve ugye innen hiányzik még egy darabka, illetve lehet, hogy 2 lesz belőle. Ezt a doblemezt ezt mindenképpen pótolni kell. Tehát ott még ezt a lukat eltüntetjük. Nem egy bonyolult folt, inkább csak annyi, hogy rossz lesz hegeszteni. Na, folytatjuk ezzel, lebontom gyors. Na, közben úgy döntöttem, hogy inkább fölhegeztem ezt, ami kész van belső alkatrész. Ezt meg is tettem, lefújtam most már hegesztető alapozóval. Próbálom ide a küszöböt, illetve leveszem a foltot erről a belső sárvédő cuccról, és az lesz a következő, hogy azt megcsinálom, és ezt a külsőjét nem hegeztem be, amíg ez a folt itt be nincs téve a helyére, be nincs hegesztve. Itt ezt a részt én nem dolgoztam el rendesen, mert nem tudom még, hogy fogja kiadni a folt. Tehát, hogyha levágtam ezt a cuccot, a rohadt részt, amit le kell vágni. Komolyan mondom, tehát valaki számolja már össze, hogy ebbe a részbe hányszor ejtettem el azt a nyomorult telefont. Tehát ezt a rozsdás vackot még le kell vágnom.
és utána tudom eldolgozni itt ezeket a hegesztéseket, pöttyözéseket, akkor látom, hogy fogja kiadni a lemezpótlás, hogy hova fog esni, hol kell hegeszteni még. Na, tehát így állok vele, közben meg is szárad ez a cink alapozó, ez jó fajta cucc, szeretem használni. Ja, na, haladok. Na, készül a doboz ide, így mutatom, ez már egészen jól a helyén van, ugye ez belülre megy, tehát ez a belső dupla lemez része ennek a történetnek, ez most már így jó lesz, magasságát kell még ezt a részt itt állítani majd, ezt amit mutatok, nem, itt van ezt a részt, attól függ, hogy hol fogom ezt elvágni. Valószínűleg itt, de a belseje tovább kell, hogy menjen, és pont hegesztenünk kell majd. Ezért mondtam, hogy itt följebb lesz majd. Ezt semmit nem láttatok, igaz? Tehát ezért mondtam, hogy itt följebb lesz majd a átmenet, ködülés fényezben, hogy az egész küszöböt újra fújjam. A lényeg az, hogy most ott tartok, hogy én itt a maradék rozsdás részt azt elkezdem kivágni. Ez a doboz külső rész, ez nagyjából jó helyen van, minimálisat kell majd még alakítanunk rajta, de ez jól néz ki, és ugye le kell vágnom a belsejét, és az fogja megadni ezt a hátsó részét. Oda kell majd még egy lemezt tennünk ide erre a sarkára, és így tudjuk majd teljesen bedobozolni ezt a szétrohadt belső sárvédőt. Mégis úgy döntöttem, hogy fölteszem ezt a doblemezt először, ugye ez lesz a belseje, ehhez fog majd menni kívülről a küszöbünk. Azt ugye levettem innen a foltot, a szokásos kis papír foltot levettem, már megcsináltam a foltot a lemezből is, most ezt elkezdem odavarni, és ezt készre is varom, tehát itt nem szórakozok vele tovább. Ezt itt végigvarom az egészet úgy, ahogy kell, most csak oda a két ponthegesztéssel oda rögzítettem, illetve a belső felén, amit meg se próbálok megmutatni. Ups. Ott oda pontoztam, és most akkor ezt beteszem a helyére, és végigvarrom. Ez a következő megoldás, és utána már a küszöböt fogom fölhegeszteni, az itt van ugye mögöttem a küszöb már elkészítve. Na, mutatom, ha fölhegesztettem. Na, helyre vartam ezt a doblemezt, megvan, teszem fel a küszöböt, méretre is vágtam, mindjárt mutatom, hogyha fölgyors fogatóztam, aztán elkezdem azt is varni. Na, ezt föltettem a helyére. Ez lassú munka lesz, tehát ezt meghegeszteni. Elkezdjük itt, és szépen igazítjuk a széléhez, nyomjuk, toljuk, kalapáljuk, és szépen 2-3 centinként elkezdjük oda pöttyözni. De legelőször is az alján ezeket a ponthegesztéseket, ezekkel kezdjük, hogy az alja fix legyen, illetve itt ezt a sarkát levarrom, ott van még egy ponthegesztés. Lehet, hogy itt is megfúrom és csinálok ponthegesztésnek, sőt most már egészen biztosan vagyok benne, hogy ezt fogom csinálni, tehát veszem el a fúrót és fúrok még egyet, és lesz 2 ponthegesztés ott, és így szépen lassan elkezdek végigmenni rajta. Ez sok órás meló egy ilyet lehegeszteni, mutatom, ha meg vagyok vele. Na, kész ez a küszöb. Le van rozsdát rakítózva, én van. Doblemez is ott van. Ez most szárad, aztán fújom le epoxival, utána kezdem a túloldalt, meg be vagyok cuccolva. Itt vannak már cuccok, ugyanak ki kell szednem, innen be van törve alul 2 csavar, ezt nem mutatom nektek, de amúgy a bal oldalából a rozsdajavítást már nem akarom megmutatni, ugyanaz, mint a túloldal volt, hanem gyorsan megcsinálom. Kevésbé rossz az a küszöb, mint a másik, és onnan fogom akkor most folytatni nektek, hogy megnézzük azt a 2 csavart, amit
alulról bele van törve, ami a sárvédőt tartotta. Mutatom. Na, mutatom a két ominózus csavart, ami be van törve. Itt ez mind a kettő, ez a sárvédő két alsó rögzítő csavarja. Nem is állt jól a sárvédő, de nem lehetett megigazítani. Beleért az ajtóba nyitáskor. Hát ezt most mindenképpen innen elkezdem lefúrni. Ha sikerül lefúrni, akkor újra metszem a menetet. Ha csak úgy sikerül kiszedni, hogy szét van barmolva a menet, akkor nem ijedünk meg, akkor kiveszem az egészet és kap két szegecsanyát, megfelelő méretűt. Mutatom, hogy állok a furkálással. Hát nem sokat mutogattam nektek ezen. A lényeg az, hogy itt újra tudtam fúrni a menetet. Itt a másiknál nem tudtam újra fúrni a menetet, az teljesen szét volt, és a fúrás után betett szegecsanya sem tartott, mert túlméretes volt a luk egy része, és így mozgott benne. Megfogtam egy kis GB welddel. Ezt majd eldolgozom, amikor csiszolom föl a küszöböt. Ugye ez itt alvázvédőzve lesz, eddig a vonalig. Tehát valahogy így eddig, a többi az fényezett rész lesz, bár nem fog látszani. Úgyhogy már revidiálom is magam, és hogy is van, eddig lóg a izé. Nem, ez fényezetnek kell lennie, tehát ezt a részt fényezni kell mindenképpen, mert látszhat a izé a sárvédőnél, de az alja az alvázvédőz lesz, tehát egy kicsit eldolgozom a GB weldet, és az alvázvédőzve lesz. Na, kezdem el a küszöböt, ott meg kicsit megpiszkáltam tegnap, azt hogy kivágom, teszek be újat, itt is van egy pörsenés, biztosan rossz az a rész is, tehát nekiesek és elkezdem vagdalni ezt a küszöböt. Ez sokkal jobb állapotú, mint a másik, ott a végén van még szétjöve. Nagyon nem akarom mutogatni, csak azt, hogy miből mi lett, aztán hát jó, mutatom, ha elvágtam. Na, úgy állok, hogy ez a folt fölhegesztve, itt a küszöb alsó részének a vége az legyártva, nagyjából így. Ezt még méretre kell ugye igazítani. És ezt is méretre igazítom, az lesz a következő. A lemezt, és elkezdem csinálni itt a belső részeket, a foltokat. A készletem itt a hátsó rész is teljesen meg vagyunk vele, ahogy kell, úgyhogy kezdem a fényezés előkészítést itt. Ebből nem mutatok sokat, majd amikor a fényezést csinálom a sárvédőkön, akkor azt jobban megmutatom. De ezt most itt csinálom, össze fogom fújni, és akkor ezzel az autó. Na csak gyorsan. Ups. Le van alapozva. A küszöb, ez már a feketével, erre fog majd menni már a szín, itt a másik oldal. Itt még csak epoxival van, és egy réteg töltőalapozóval. Itt most fog kapni még egy izolátor primert, egy ilyen izoláló alapozót, elkülönült alapozót, nem tudom, az a lényeg, hogy véletlenül se reagáljon be semmivel, mert túl sok minden van rajta, fillerek, eredeti szín, alapozók, és akkor ez így jó lesz. De megkapja az izolátort, és arra fog fölmenni a fekete töltő. Na, így állok most fel. Hát ilyen volt az a küszöb, de végeztünk vele. Elég szép darabot kivettem. Nem sok minden maradt belőle. Hátul a küszöbökből. Jobb oldalon egy 70 centis részt pótoltunk. Na, elkészültünk a lakatolással, illetve ezt a küszöbet színre is fújtam. Hát a szódával elmegy a szín, nem tökéletes, de sosem az, hogyha egy ilyen előre kevert sprayből fújt gyári szín lesz. Maga a fényezés az nem rossz. Igazából ennyit akartam a lakatolásnál mutatni, sajnos ezt rozsdamaroztam már. Azt mondja, itt még fönn van a maszkolás, mert ezt az oldalt nem fújtam le. Kipróbáltam a színt, hogy milyen. Elég jó. Nem ezzel a feketével kell alá dolgozni majd, hanem világosabban. És akkor a szín is jobban passzol, de ez majd a következő részben. Tartsatok akkor is velem. A lakatolós rész ennyi volt, megcsináltuk a küszöböket frankóra.
Légy szíves, iratkozzatok fel. Főleg, hogyha azt szeretnétek látni, hogy többször elejtem a telefont, amivel veszem magam. Szóval légy szíves, iratkozzatok fel. Gyűjtöm még a feliratkozókat, nagyon össze kéne jönni annak az 1000-nek, hogy egy kis motivációt gyűjtsek ahhoz, hogy én továbbra is csináljam ezeket a videókat. Igazából szeretem ezt a vlogolást. Na, következő részben sárvédőket fogjuk csinálni az autóra, van rajta hegesztés is, de azon fogom megmutatni, hogy csinálom meg a fényezés előkészítést. Mert most ugye ebből nem mutattam nektek semmit. Lényeg az, hogy haladtunk az autóval, a következő részben meg akkor egy kis fényezés. Tartsatok akkor is velem, Joe voltam, iratkozzatok föl, köszi!